Sziasztok, PC Guru nézők és társadalmok! Itt ülünk Bodakkal, Ádámmal. Hello! Én Böjti vagyok. És az Asmodi UK-től kaptuk a Fantasy Flight Games-nek az Unfathomable című játékát, ami az Arkham Horror világába illeszkedik. Nem sokára érkezik magyarul is a Delta Vision-től, és lényegében a Battlestar Galaktikának az újra dolgozott, áramvonalasított verziója, ugye a Lovecrafti univerzumba építve vele, ami miatt már is szimpatikusabb számomra, de ugye a Battlestar Galaktika is egy nagyon népszerű játék volt. Játék és sorozat. És sorozat. De hát itt most kifejezetten ugye az alapját jelentőre értem. Gondolok. Értem. Jó, hát figyelj, Lovecraft az nyert ügy, tehát igaz, hogy nagyon sokat hozzátettek neki az univerzumához utána mások, és egységként kezeljük így a popkultúrában, de amúgy igen. Hát igen, ez már megszokott már egy picit azért. Jó, mondjuk a Fantasy Flight Games-nél eleve elég vaskos füzetek szoktak lenni, meg az Arkham játékoknál. Hát van illusztráció Dögivel, ahogy így nézem, úgyhogy remélhetőleg nem lesz kérdés utána. Amennyire figyeltem, egyszerűsítették a játékmenetet, vagy legalábbis egyértelműbbek a dolgok egy picit talán. Időbeni eltérés a két játék között? Nagyon tudom, nem, ahogy nem néztem, mind a kettőt lehet simán 4 órán át tolni. Ja, nem úgy értettem, megjelenés. Ja, megjelenés. Most nem emlékszem, hogy a Battlestar Galactica az mikori. Ugye ez teljesen új. Igen, azért mondom, hogy nem én sem emlékszem, hogy ez mikori. Nem tudom, így hirtelen semmiképp. Nem sikerült videójáték. Hát ez annyira nem sikerült jó. Különböző tokenek a karaktereknek, illetve az utazóknak, valamint, hogyha valaki áruló, akkor ebbe lehet beletenni a tokenjét, illetve a hajó és az Insanity jelző halad. A kezdőjátékos jelölő, és ahogy mondtam, lehet áruló, mert hogy van, aki a játékosok közül lehet hibrid, vagy éppen kultista. Nem, többféle áruló létezik. Van, aki aktívan el akarja pusztítani a hajót, van, aki meg csak egy adott időintervallumon belül szeretné elpusztítani a hajót. És ugye a cél az, hogy ne bukj le, mert akkor a többiek tudni fogják, hogy hogyan kell kizárni téged a játékból. Kicsit ilyen rejtett szerepekkel. Rejtett szerepek, igen. Mert ugye vannak feladatok, amikor kártyákkal, kártyaértékekkel kell megoldani a kihívást, és hát ott rá lehet azzal játszani, hogy kevesebbet játszol ki például, mint amennyi kell, miközben ott van a kezedben, de hát ezt a többiek nem tudják. De aki figyel, az észre fog venni. Inkább fordítva. Mondjuk tud, ismerni kell hozzá a játékot, tehát mondjuk a rejtett szerepekkel azért egy jó nagy adag újra játszhatósági faktor az belép a képbe. És akkor, hát van itt azért sok minden, azt lehet látni. Ugye a hajó az itt halad, majd itt az őrület, a kártyapakli, akkor itt a különböző fontos összetevők, tehát például az élelem, az utasok és a többi, itt megy egy ilyen számláló. Különböző képességekre vannak bontva a kártyák, amiket használunk, akkor az, hogy mit találunk és a többi, és ugye a hajó belsejében játszódik a játék, a külső területén és a vízben. A szörnyek például a vízbe kerülnek majd, ha nem egyből a hajó fedélzetére. Ezúttal Cthulhu nincsen, van helyette Dagon. Az se sokkal jobb. Hát nem. A utazók szempontjából majd, hogy nem mindegy. Rengeteg ki fogja megzabálni őket. Csillagi vadék, vagy valamelyik ilyen mélyben lakó halképű csávó. Van egy darab dobókockánk. Ez a 8 oldalon. Igen. A karakterekben egyébként van hasonlóság. Tehát, hogy az Unfathomable az korábban játszódik, mint az Arkham Horror, meg a többi átlagban Arkham játék. Viszont vannak olyan családnevek, amik előfordulnak, mint például a Mars, aki valamilyen formában visszatérő. Visszatérő, igen. Tehát a leszármazottja van majd a későbbi játékban. Ugye itt vannak a karakterek. Aktív univerzum építés folyik akkor.
társas játékokkal. Érdekes koncepció. Különböző szabályok, milyen lehetőségeink vannak. Ugye kártyából van több fajta, az akciókártyáktól egészen a tárgyakig. Ebben nincs őrült apáca. Ja, ezért gondolsz a halandó halára. Halandó halára. Ápolónéni van. Svetlana. Ezek a kis apró kártyák, ezek mániája a Fantasy Flight Games-nek, meg ez az inzert, ami nem inzert szerintem. Igen, itt lesz alatta a lényeg. És akkor a lényeg egyébként még az, hogy a hajóval mindig haladunk, és amikor haladunk, akkor kapunk majd különböző értékeket, meg mindenféle negatív hatást persze, meg egyebeket, meg amiket meg kell oldani, és a többi, tehát hogy mindig szivat minket természetesen, és ahogy kapjuk ezeket az értékeket, amikkel haladunk, mindig amikor eljutunk ide, aztán újra kezdjük, akkor 12-t kell talán, ha jól emlékszem, összeszedni, és akkor jutunk el a célunkhoz, hogyha addig kihúzzuk, akkor megnyertük a játékot, hogyha nem húzzuk ki, akkor meg szavaz. A bukó van. Ezért nem ér évbe a hajó. Ja. Na. Mondtam én, hogy ott a lényeg. Hát és a lényeg. Először a kis mit ugrászok. Hát ez lényegében ugyanaz. Sok kicsi sokra megy. Meg sok túl biztosnak győz. Na, na de. Aztán jönnek itt a tengeri urak meg asszonyok. Hát egy kicsi magát. Anyuci, apuci. Felkészül a hajó elsüllyesztésére. Hát, na, igen, tehát ők azért nem minik már. Ők már nem minik. Ők már felnőttek. Felnőttek maximál. Szeretem az Arkham játékokat, szeretem a Lovecrafti játékokat. Kifejezetten tetszik az elképzelése ennek a hajós utazásnak. Ahogy néztem, elég jól érthető szabályokkal dolgozik, hát ez majd ugye megint csak játék közben derül ki. Kíváncsian várom a magyar verziót is. A cikk majd lesz mindenképpen arról is, hogy milyen lett, illetve hát erről a verzióról is természetesen. Szerintem aki a Battlestar Galacticát játszotta és szerette, vagy megvan neki, még akár az is beugorhat ebbe, mert ugye a téma azért elég erősen más, más megoldások is vannak benne, de aki arról lemaradt, annak viszont mindenképpen ajánlott, főleg, hogyha a Lovecrafti univerzumot kedveli. Alapvetően szerintem egyébként jól nyúlnak hozzá, mind a Fantasy Flight Games-nél, mind a Cooler Mini-nél ehhez a témához. Úgyhogy bőven megférnek egymás mellett az ilyen Eldritch, Arkham, Halandó Halál és a többi. És ez pláne, mert hogy itt aztán tényleg elvisz a megszokott egyetemet, kutatod és ide mész, oda mész, és őrületjelző, Insanity jelző, ez meg az. Végzett, token, stb. Ezek ugye most kiestek, pedig ezek mindegyik Fantasy Flight Games-nél ott szoktak lenni, úgyhogy picit variáltak azért vele, hogy ne a megszokott sémát kapjuk. Egyelőre pozitív, tetszik, meglátjuk. Aki már játszott vele, az írja meg a véleményét, meg a Battlestar Galacticával kapcsolatban is nyugodtan, mert azzal soha nem játszottam, szerintem nem is fogok. Úgyhogy ha azzal kapcsolatban így ránézésre, még hogyha nem is játszottatok ezzel, akkor nyugodtan írjátok meg, hogy mit gondoltok. Az Asmodee UK-nek köszönjük a játékot, és ahogyan mindig, iratkozzatok fel, csengettyűzetek, kövessetek minket. Sziasztok! Hello!